Üdvözlök mindenkit, kedves nézőt és kedves hallgatót! Ez itt az Isztambuli Liszti Intézet Kulturális Központ podcast csatornája. A mai adásunk vendége Orosz István. Üdvözlöm adásunkban! Köszönöm a meghívást, én is szeretettel üdvözlöm a nézőket. Azt szeretném megkérdezni, hogy mikor látogatta meg először Törökországot? Hát kicsit törnöm kell a fejemet, mert már jó régen volt. Én azt hiszem, hogy még az előző évezredben lehetett, de az utolsó évei felé, amikor egy Sadiq Kara Mustafa nevű kiváló grafikus művész, nekem kollégám, meghívott többünket, grafikus tervező művészeket. Én nem csak autonóm művészettel foglalkozom, hanem tervező művészettel is, ami azt jelenti, hogy főleg plakát, és plakáttervezőket hívott meg akkor Sadiq, és egy grafikai rendezvény volt itt hát nem itt, hanem Isztambulban, tehát Törökországban, és számomra is nagyon fontos művészek jelentek ott meg, olyanok jutnak eszembe, mint például Shigeo Fukuda, japán plakáttervező, vagy Uwe Lösch, a német plakátművész, és hogy mennyire fontosak lehettünk akkor, azt abból gondolom, hogy abban a szállodában laktunk, ahol annak idején Agatha Christie is írta azt a híres könyvet, azt hiszem a Transzszibériai Express című krimijét, úgyhogy egy fontos helyen gyűltünk össze, és hát az lehetett az első, de nem sokkal utána következett, szintén Sadiq Kara Mustafa szervezte akkor az AGI kongresszust Isztambulba. Az AGI, az Alliance Graphique Internationale, talán a legnagyobb tervező grafikai közösség, és minden évben máshogy rendezik a kongresszusát, és akkor Isztambulban volt. És akkor is itt voltam Isztambulban, és aztán nem sokkal később találkoztunk Kemal Ortával, aki ezt a kiállítást is körülöttünk szervezte, de az már bőven a 2000-es években volt, aki hát több kiállítást szervezett nekem is, meg többünknek is, Ankarában, Isztambulban, más török városokban. Úgyhogy olyan sokszor jártam Isztambul, illetve Törökországban, hogyha én ezt előre tudom, még az első kiállítások, vagy az első meghívások idején, hogy ennyit fogok jönni, akkor illet volna megtanulnom törökül, de hát nem tudtam sajnos, hogy ez egy ilyen hosszú folyamat lesz, úgyhogy hát sajnos törökül nem tudok válaszolni most a kérdésekre, ezért folyik az interjú magyarul. És most itt vagyunk ezen a gyönyörű szép kiállításon, és meg szeretném kérdezni, hogy milyen fajta művekkel fognak találkozni a szépművészet rajongói? Hát ugye ez egy kollektív kiállítás, a két König testvér mellett Konok Tamás kiállítása, Friszbai Sándor kiállítása, és hát az enyémek, úgyhogy hát az enyémekről tudom elmondani, hogy sőt háromféle munkák vannak itt. A legérdekesebb kuriózum talán az anamorfózisaim. Az anamorfózis az egy olyan, még a reneszánsz idején kitalált technika, amit én próbáltam a magyar művészeten belül felújítani is, illetve egy kicsit új aspektusból megmutatni. Ez egy olyan optikai játék, hogy először nem derül ki semmi a képről, egy amorf forma látszik csak, de hogyha az ember vagy jó szögből nézi, vagy inkább ha rátesz egy tükröződő tárgyat, akkor a tükörben megjelenik a titka a képnek, hogy mit ábrázol tulajdonképpen ez a kép, és Kemal a kurátor ennek a kiállításnak, vagy a törökországi kiállításaimnak úgy látszik, hogy szerette ezt a műfajt, mert szinte minden törökországi kiállításomon kirakta ezeket. Aztán egy másik fajta munka a kiállításaimról az úgynevezett deszkametriák. A deszkametriák azokat én Magyarországon kezdtem el csinálni, deszkából összerakott olyan tárgyak, olyan objektek, hát
kicsit nagyképűen azt is mondhatnám, hogy szobrok, amik úgy néznek ki, mintha háromdimenziós tárgyak lennének, de aztán az ember, hogyha közelebb megy, vagy alaposan megnézi, akkor rájön, hogy ezek tulajdonképpen síkban lévő dolgok, csak úgy vannak összeválogatva a formák rajta, vagy olyan színű fákból vágtam ki és raktam össze ezeket az alapvetően geometriai jellegű munkákat, hogy térhatásuk van, tehát a téri illúziót keltik, és hát az illúzió szó a többi munka kapcsán is szóba kerülhet, ami itt ki van állítva, mert a fal sorozatomból is vannak kiállítva dolgok, azok is olyan falak, olyan építészeti motívumok, amelyek lerajzolhatók könnyedén, de hogyha ezeket valóságban meg akarná építeni egy építész, akkor nyilván beletörne nem a bicskája, hanem a vakolókanala, vagy a kőműves kalapácsa. Szóval ezek is olyan téri játékok, ahol a kétdimenzió és a háromdimenzió közti átjárást próbálom idézőjelbe tenni, vagy kétségbe vonni. És hát még olyan részkarcaim vannak itt, amelyek szintén talán az anamorfózis világához utalhatnának vissza, mert olyan képek, amelyek mást jelentenek közelről és mást jelentenek távol. Tehát ott nem a tükörhenger fedi föl a titkát a képnek, hanem az, hogy a nézőpontot változtatja meg az ember, mert például van olyan kép, amelyik közelről nézve egy tájkép, de hogyha jó messze eltávolodik a néző a képtől, akkor észreveszi, hogy egy portré jelenik ott meg tulajdonképpen. Tehát ezzel a kettősséggel, optikai játékkal, illúzió tulajdonképpen ez a kulcs szó, amelyik talán mindegyik munkára érvényes, amelyet én csináltam. És milyen fajta érzelmeket szeret kiváltani az emberekben az optikai illúziókkal, az optikai játékokkal? Hát éppen azért, mert ezek egy kicsit olyan tudományoskodó munkák, ezért azt gondolom, hogy ha Nietzsche felosztását használnánk, hogy vannak ugye a dionűzoszi munkák, amelyek inkább a látványos érzelmekre koncentrálnak, ezekre inkább azt szokták mondani, hogy az úgynevezett apollói munkák, amelyek inkább a dolgok értelmét próbálják firtatni, illetve nem érzelmi, hanem értelmi megközelítést kívánnak, de hát ezek persze határesetek, úgyhogy nyilván én is örülök, hogyha bizonyos érzelmeket váltanak ki a munkáim, de inkább egy kicsit talán az értelmi megközelítésre koncentrálnék. És ön hogyan éli meg a mindennapokat? Tehát a mindennapi dolgokban is rejlenek illúziók ön szerint, vagy hogyan éli meg? Egészen biztos, hogy rejlenek illúziók is, meg számomra, aki írással is foglalkozom, nem csak rajzolással, a mindennapi koincidenciák, amelyek izgalmasak, és ezekkel elég sokat foglalkozom, sőt, hadd említsek meg egy érdekes koincidenciát, ami Törökországhoz kapcsolódik. Nem olyan régen, talán egy éve sincs még, hogy elkezdtem Grimm Vincével foglalkozni. Grimm Vincét általában nem szokták tudni az emberek, hogy én, mint illusztrátor kezdtem vele foglalkozni, ő volt, aki először megrajzolta a Helységkalapácsa meg a János Vitéz címlapját. Egy Pesten élő, de Bécsből származó litográfus volt, és Törökországhoz azért kapcsolódik a dolog, és azért vagyok boldog, hogy most itt vagyok Törökországban, mert egy kicsit talán firtathatom az ő törökországi szerepét is, meg rákérdezhetek, talán öntől is rákérdezhetek, hogy tud-e valamit róla. Ő ugyanis a szabadságharc után, az 1848-49-es szabadságharc után emigrálni kényszerült Kossuthékkal, és sőt, olyannyira, hogy ő az iszlám vallást is fölvette, hogy ne adják ki a Ferenc Józseféknek, illetve Hajnalujéknak őt, és Aleppóba került Bem Józseffel együtt. Aleppóba ő volt, aki aztán Bem haláláról tudósított, és nagyon komoly szerepet játszott a török
hát nem is annyira a kultúrában, inkább a török mindennapi életben. Ő litográf nyomdát vezetett, ott Aleppóba, aztán később Konstantinápolyba, banknyomdával foglalkozott, katonatiszti rangot kapott, illetve később, amikor a kiegyezés után hazatért, akkor Törökországból nyugdíjat kapott ezért. Mellesleg sakkozott is itt Törökországban, mert hogy ő volt a korabeli Európa valószínűleg legjobb sakkozója. Olyannyira nevezetes sakkozó volt, hogy amikor meghívták 1851-ben az első sakk világbajnokságra, amit a Crystal Palace-ban, Londonban rendeztek, akkor ő Aleppóból kényszerült írni egy levelet, hogy hát sajnos, mint száműzött, ő most nem tud megjelenni, és ezért kitettek a Crystal Palace-ba a tiszteletére egy üres fotelt, hogy itt Grimm Vincének kellene ülni. Na hát ez egy bocsánat, hogy eltereltem a beszélgetést erre, de ez engem most inkább irodalmi szempontból egy picit foglalkoztat, és az a koincidencia benne, hogy most itt vagyok Törökországban, és erről a Grimmről beszélhetek. Nagyon szépen köszönjük, hogy részt vett adásunkban. Nagyon szívesen.